De nem. Figyelj ide egy kicsit. Ezekre kell szabadítani, nem így, hanem csak ezekbe. Nézd így, az ujjaddal is bele kell kapaszkodni. Így. Jó. Így belekapaszkodni. Produkció! Lábacskor, nézd oda! Bemutatom! Húzd fel! Bemutatom! Ó! Itt nem oda. Áron, hallasz, amit mondok? Most nézd meg, mit csináltál? Ezt a te cipőt csináltál, ezt a csíkot. Nem ide tesszük a lábunkat, hanem mindig ezekre a kiálló pöckökre. De hát ezért van, ez hogy arra mutat. Igen. Most mire jó lett? Valaki becsukta. Nincs alattam, amire? Látták, hogy ki? Nem, nem. Ez hallasz? Mire most előbb az Áron, aztán te? Áron, itt nincs hova lépni, nem, ezt nem, én így nem segítek Áron, hogy rám támaszkodsz, neked kell megtalálni. Nézd rám egy kicsit, csak oda lépj, ahol van pöcök, ne ide a falra, mert a fal nem tart meg. Ide egy láb, ide még egy láb. És hogyha nem fér el a lábad, akkor még így is lehet lépni, hogy így oldalt. Próbálj! Hopp!